Sziasztok, üdvözlök mindenkit a csatornámon, én Huni vagyok, és hogy mire számíthatok ezen a csatornán? Hát, számíthatok vlogokra, gameplayekre, többsége inkább csak gameplay lesz. Én, amit fogok játszani, szeretem Minecraft, szóval nekem az megy itt a legjobban, majd lesznek játékbemutatók is, lesz pár játékról videó, meg stb. Ugyebár én még itt még az elején ugyebár izgulok, sok videós kérdeztem, hogy mit ajánlna, hogyha ugyebár kezdő videós vagyok. Hát sokan mondták, hogy hát próbálkozz, és hát ja, Terki kezdő, mert éhesnek tűnik a karakterem. Úgyhogy hát ja. Jó, most itt vagyok itt a Sky PvP-n, mesterem Sky PvP Restoncraft, és a töltsén a legutolsón a 8-ason, úgyhogy ja. És hogyha adtok cuccokat, én szívesen elfogadom. Úgyhogy ja. Hát kb. Ennyi lett volna ez a kis videó, ez csak egy ilyen bejelentő videó lett volna, úgyhogy hát ja, most csak ennyien vagyunk fent a szerón, látjátok, ott van fent az én nevem, Mixis16, úgyhogy ja. Aztán majd lesz kreatív szerón is lesz majd videó, meg stb. Na, ennyi lett volna az a videó. Ja igen, fájjátok, még nem ennyi lett volna az a videó, hiszen azért tudok most videózni, mert most egy beteg vagyok, szóval fáj a fejem, meg stb. Sokszor, úgyhogy most éppen, hogy időt tudtam szakítani erre a kis videóra, úgyhogy ja. Hogyha tetszett a videó, akkor like és iratkozz fel. Én Huni voltam. Sziasztok!